Ez a szerkesztett változat. Amit csak kérni fogtok az Atyától az én nevemben, megadja néktek. Mostanáig semmit sem kértetek az Atyától az én nevemben. Oké? Kérjetek, és megkapjátok, hogy a ti örömötök teljes legyen. Oké, ez a szerkesztett változat annyira elképesztő számomra, mert kivették azt a két mondatot, ami elmondja nekünk, hogy hogyan kell kérni. A 4. században, amikor megtörténtek a szerkesztések, ezeket a két mondatot kivették. Ha visszamegyünk az eredeti arameusba, és megnézzünk egy új fordítást, ez az eredeti arameus, így kezdődik, hasonlóan néz ki, tehát ez az újra fordított változat a hiányzó részekkel. Minden, amit kértek egyenesen, közvetlenül az én nevemben, azt megkapjátok. Eddig ezt nem tettétek meg, mert ha mi az hangunkkal kérünk, akkor ezt nem tettük meg. És ez az a rész, amit szerkesztettek, ez az, ami elveszett. Nézzétek meg ezt a két erőteljes mondatot. Kérjetek rejtett indíték nélkül, és vegyen titeket körbe a válaszotok, borítson el titeket az, amire vágytok, hogy örömötök teljes legyen. Nézzétek meg, mit mond. Nem azt mondja, hogy mondjál ki egy szót, hanem azt mondja, hogy vegyen téged körül. Érezd úgy, mintha, hogyha körülvesz téged, akkor úgy érzed, mintha a te válaszod már megtörtént volna. Borítson el! Ha egy tökéletes párkapcsolatot akarsz az életedben, ha a te szeretted testében gyógyulást akarsz, akkor érezd azt az érzést, amit akkor éreznél, amikor már megtörtént volna. Borítson el az, amire vágysz, mert az az, amikor a te gondolatod és az érzelmed egyé válik. Szeretteid gyógyulására gondolsz, és érzed annak a gondolatnak a szeretetét. Egyé válnak, és az az a nyelv, amit ez a mező felismer. Érthető ez? Rendben van ez nektek? Láthattok majd erre egy másik példát egy pillanat múlva. Kérjetek rejtett indíték nélkül. Mit jelent ez? Rejtett indíték. Ítélkezés nélkül kérjetek. Pontosan ezt mondják a buddhisták is nekünk. Kérj ítélkezés nélkül, hogy mi az, ami helyes, mi az, ami helytelen, mi az, ami jó, mi az, ami rossz. Kérj ego nélkül. Szívből kérj. Jelentőségteljes ez nektek? Egyáltalán segít? Hadd adjak akkor egy példát. Mert ahhoz, mert azt mondja, hogy vegyen téged körül. Az azt jelenti, hogy érezd úgy, mintha. Érezd úgy, mintha. Na most, ha ez túl vallásosnak hangzik, mert a Bibliából származik, beszéltünk reggel Neville-ről, a filozófusról, Neville-ről, a 20. század elején, a könyve, a tudatosság hatalma. Nézd meg, mit mond. Ugyanaz. Neville azt mondja, jövőbeni álmodat a jelen tényévé kell tenned, felöltve beteljesedett kívánságod érzését. Abból a helyzetből kiindulni, hogy ez már megtörtént. Na most ezt tették azok a terapeuták azzal a rákos daganattal. Ezt szeretném egy kicsit kibontani. Amikor azok a terapeuták meggyógyították a hölgyet a daganattal ma reggel, ők nem ítélték meg a rákot, hogy az most helyes vagy helytelen, jó vagy rossz. Nem volt ítélkezés. Elfogadták azt a daganatot, mint egy lehetőséget, sok lehetőségek közül egyet. Mert a kvantumvilágban minden lehetséges. Tehát nem azt mondták, hogy te rossz, rák, menj el, vagy most meg fogunk téged műteni, vagy most sugárzást fogunk használni. Nem ezt tették. Elfogadták a rákot úgy, ahogy volt, rejtett indíték, ítélkezés nélkül, és azt mondták, hogy most egy új
valóságot fogunk választani. Azáltal, hogy érezzük, hogy felöltsük azt az érzést, mintha a hölgy már meg lenne gyógyulva. Tehát érezték annak az érzését, minthogyha már a hölgy teljesen meg lett volna gyógyulva, teljesen helyre jött és felépült volna, mintha már az megtörtént volna. És ez a kántálás, amit használtak, wassa, wassa, laza fordításban azt jelenti, hogy már kész, már kész. És aztán, amikor belelkesedtek, azt mondták, azt jelenti, hogy most, nem egy év múlva, nem egy hónap múlva, nem 5 perc múlva, most, a kvantum világban, most, és az ő teste reagált. Ez így kell, hogy legyen. Fizikai valóságnak reagálnia kell arra a nyelvre, amit megért. Tehát a buddhista hagyományok elárulják nekünk az érzés minőségét, a zsidó-keresztény hagyomány elárulja nekünk az utasításokat, hogy légy körülvéve, hogy légy elborítva, hogyan teremtheted meg ezt az érzést, és amikor mindezt összerakod, akkor az egy olyan dolog, ami a szívünkben történik meg, nem az elménkben. Úgy érezni, mintha már az imánk megválaszolásra került volna, ítélkezés és ego nélkül, érezni az eredmény alapján, mintha már az megtörtént volna. Van itt valaki, aki jártas a harcművészetekben, karate szakértő? Én a 20-as, 30-as, kicsit a 40-es, 50-es éveimben tanulmányoztam a harcművészeteket. Láthatok már harcművészeket, amikor a fókuszukat demonstrálják azáltal, hogy egy betontömböt összetörnek. Ilyet láthatok már? Láthatok már ilyet, ugye? Oké. A következő a titok. Ez az a titok, hogy mitől lehet összetörni azt a tömböt. Amikor a harcművész a tömbre fókuszál, a legutolsó dolog, amire gondolni akar, az az, hogy a keze megüti a tömböt. Mert ha arra gondol, akkor tudja, hogy az fájni fog. Tehát arra fókuszál, hogy mi történik, miután a kezük áthaladt a tömbön. Mintha már megtörtént volna. Egy a tömb alatti helyre fókuszálnak, és érzik azt az érzését, hogy már a kezük már azon a helyen van. Ez egy metafora, ez egyezik azzal, hogy mit csinálunk mi az érzelem erejével. Úgy érezni, hogy ez az élmény már megtörtént volna. Amikor hátat fordítottam mérnökként a cégeknek, az Egyesült Államok nagy sivatagába, Új-Mexikóba költöztem. Körülbelül 3000 méterre a tengerszint felett itt az én lakásom, és benszülöttek, őslakosok vannak azon a területen. A korai 90-es években, ez alatt az idő alatt volt, hogy az országunk ezen részén a legrosszabb szárazság volt, már több mint 100 éve, nem volt eső ez alatt az időszak alatt. És az egyik őslakos barátom fölhívott egy nap, és azt mondta, Greg, szeretnél eljönni velem egy olyan helyre, ami egy nagyon különleges hely, ahol az én őseim jártak hosszú éveken át, hogy imádkozzanak esőért. Tehát szeretnél eljönni velem, hogy imádkozzunk esőért? Na most szerettem azt a nyelvet, amit használt, mert azt mondta, hogy ez a hely különleges, mert a hártya a világok között nagyon vékony ezen a helyen. Nagyon szeretem ezt a nyelvet. Tehát találkoztam a barátommal, és elmentünk erre a helyre, és kövekkel volt körberakva. Hasonlított ehhez, nem pontosan így nézett ki, de hasonlított ehhez a helyhez. Na most én nem voltam arra felkészülve, amit láttam, mert hittem, hogy
valamiféle táncot, kántálást, éneklést, valami őslakos amerikai cuccot fogok ott látni. És egyáltalán nem ez történt. Az én barátom leült, levette a régi cipőit, és puszta lábbal belépett ebbe a körgyűrűbe. És tiszteletet mondott a múltjának, azokat a szavakat mondta, hogy minden ősöm most velem van. És aztán becsukta a szemét, és imádságos mudrába rakta a kezét, így, és hátat fordított nekem körülbelül 20 másodpercig. Aztán rám nézett, és azt mondta, éhes vagyok, te is szeretnél elmenni kajálni? Azt mondtam, hogy igen, de azt gondoltam, hogy te itt esőért fogsz imádkozni. És ekkor rám nézett, és azt mondta, nem. Azt mondta, ha én esőért imádkozok, akkor az eső soha nem történhet meg. Mert abban a pillanatban, ha valamiért imádkozol, pont akkor vetted tudomásul, hogy most az nincs itt. Ha azt mondod, édes Istenem, hadd legyen eső. Kérlek, hadd legyen gyógyulás a szeretteimnél. Kérlek, hadd legyen béke a világban. Kérlek, hadd jöjjön a lelkitársam be az életembe. Ha ezt mondod, akkor azt veszed tudomásul, hogy az nincs itt most. Emlékszel az isteni mátrixra? Nagyon szó szerinti. Ha te azt mondod, hogy kérlek, hadd, akkor az isteni mátrix azt mondja, hogy én akkor hagyom. És hagyom, és hagyom. Mert nincsen beteljesedés, nincsen végeredmény. Érthető? Tehát azt kérdezem a barátomtól, akit úgy hívtak, hogy David, figyelj, ha nem esőért imádkoztál most, akkor mit csináltál, amikor becsuktad a szemedet? Annyira csodálatos történet. Azt mondta, hogy amikor becsuktam a szememet, éreztem annak az érzését, mintha már az eső megtörtént volna. Azt az érzést éreztem, hogy milyen érzés érezni a csupasz lábamat a sárban, a Pueblonban, mert olyan sok eső esett. Azt mondta, éreztem az illatokat, hogy milyen illat az, amikor az eső lecsorog a földről Pueblo falainál az én falumban. Éreztem azt az érzést, hogy milyen érzés az, amikor én keresztül futok a kukorica földeken, és a kukorica olyan magas, mert annyit esett az eső. Mondta, hogy aztán köszönetet mondtam, hálával és nagyrabecsüléssel azért az esőért, ami már megtörtént. Tehát ő nem kérte az esőt. Ez nagyon érdekes, hogy amikor a terapeuták a hölgyön dolgoztak a rákdaganat kapcsán, akkor a daganatot sem helyesnek, helytelennek, vagy jónak, vagy rossznak nem ítélték. Elfogadták úgy, ahogy volt, és azt mondták, hogy most egy másik valóságot fogunk csinálni. Amikor az én barátom az esőért imádkozott, akkor nem ítélkezett a szárazság fölött. Azt mondta, hogy ez a szárazságunk, ez egy gyógyszer volt mostanáig, és most új gyógyszert fogunk teremteni. Ez egy kulcsfontosságú dolog. Érezni úgy, mintha már megtörtént volna. És a történet így folytatódott. Ebédeztünk aznap, aztán mire visszaértem a birtokomra, azon a délután valami elkezdett történni, ami már nagyon hosszú ideje nem történt. Nagy fekete felhők jöttek a keleti hegyek felől, és elkezdett aznap délután esni. És aztán aznap este esett, következő reggel esett, délután esett, és estére olyan sok eső esett, és mivel a föld annyira kiszáradt, elkezdett áradni, elöntötte az utakat, a terményeket, elöntötte a teheneket, és felhívtam a barátomat, Davidet, és a telefonon, és azt mondtam, hogy ez egy zűrzavar, mi a fene történik itt?
És ő azt mondta, az imádságnak ez az a része, amit az őslakosok soha nem tudtak elmagyarázni. Ez olyan, mintha... El tudták indítani az esőt, de nem tudták, hogy hogyan mondják el neki, hogy mennyit essen. Na most nem tudom neked azt bebizonyítani neked tudományosan, hogy Dávid imája tette ezt az esőt megtörténté. Tudományosan nem tudom bebizonyítani neked, hogy azok a terapeuták tüntették el a daganatot, de azt mondhatjuk, hogy egy nagy az összefüggés, nagyon nagy az összefüggés aközött, hogy mikor érezték az érzést, és hogy a változás mikor történt meg. Na most a történet nem ér itt véget. Nagyon érdekes. Az elmúlt hónapban körúton voltam Ausztráliában egy nagyon kedves barátommal, dr. Bruce Liptonnel. Tudom, hogy sokatok ismeri Bruce Lipton munkáját. Tehát Ausztráliában voltunk a múlt hónapban, miközben Ausztráliában voltunk, valami történt. Ezt nézzétek meg. Miközben Ausztráliában voltunk, John Howard miniszterelnök bejelentést tett. Azt mondta, Ausztrália folyói kiszáradtak, nincsen víz, minden csak por. Ez egy folyó, ez egy folyó árok. Itt azt mondta, hogy nincsen a terményeknek víz, az állatoknak víz, nem tudunk öntözni, Ausztrália nagy bajban van most. Ez az ausztráliai újságnak a címlapja. John Howard kéri a nemzetet, hogy imádkozzanak esőért. Mi történik akkor, hogyha esőért imádkozol? Oké. De a történet nem ér véget, mert Bruce Lipton és én Sydneyben voltunk, Melbourneben, Brisbaneben, csináltuk ezeket a szemináriumokat, és voltak az államból a közönség között képviselők, és nézzétek meg, mi történt a következő nap. A napot egy esőnappá nyilvánították. Ezt nézd meg! Az ötletet Greg Braden tudatos teremtés könyve adta, mely alapján John Howard miniszterelnök kéri az ausztráliaiakat, hogy esőért imádkozzanak. És mielőtt elhagytuk Ausztráliát, valami elkezdett történni. És elkezdett esni az eső, és esett, és esett, és amikor Sydneyben voltunk, annyira esett, hogy elárasztotta az utcákat, és az emberek nem voltak rá felkészülve, de a jó hír az az, hogy esik Ausztráliában. Na most, én nem mondhatom azt tudományosan, hogy azoknak az imáknak köszönhetően jött az eső, de azt mondhatom, hogy nagyon nagy az összefüggés aközött, hogy mikor történtek az imádságok, és mikor esett az eső. Ez egy olyan kapcsolat, amit az őseink több száz, több ezer év óta állítottak, hogy mi beszélhetünk a Föld elemeihez, beszélhetünk a mi testünkhöz, beszélhetünk a körülöttünk lévő világhoz, hogy megteremtsük a békét. És a 1980-as évek elején Izrael és Libanon volt az első. Az első izraeli-libanoni háborúban kutatók az Egyesült Államokból egy kísérletet végeztek a Közel-Keleten. Személyeket képeztek arra, hogy érezzék annak az érzését, hogy a béke már megtörtént. Ez egy nagyon híres kísérlet volt. Orm, Johnson, Alexander, Davis, Chandler, Larimore voltak a szerzői ennek a kísérletnek. A kísérletet a Nemzetközi Béke Projektnek a Közel-Keleten hívták. A kísérlet eredménye annyira mélyreható volt, hogy megjelent a konfliktus megoldások 32-es kötetében, 1988-ban. Tehát itt a referencia, ha ezt szeretnéd látni saját szemeddel. A következő történt. Személyeket képeztek arra, hogy bemenjenek a háborús sújtottat területekre, és érezzék annak az érzését, hogy a
béke már megtörtént. Ne ítélkezzenek a háború felett. Ne ítéljék meg, hogy az izraeliták azok jók vagy nem, vagy a palesztinok jók vagy nem, vagy a libanoniak jók vagy nem. Nem volt ítélkezés, nem volt ego. Egyszerűen csak bementek, és úgy érezték, mintha már a béke megtörtént volna. Épp úgy, mint ahogy Dávid érezte, hogy az eső már megtörtént. Épp úgy, ahogy a terapeuták érezték, hogy a nő már meggyógyult. Látjátok, mit akarok ebből kihozni? És mi történt? Minden esetben, amikor a terapeuták ezt a kísérletet végezték, a Közel-Keleten béke volt. A terrorista aktivitások abba maradtak. Teljesen. Az emberek elleni bűncselekmények csökkentek. A sürgősségi betegellátások csökkentek. Az autóbalesetek csökkentek. És amikor az emberek abba hagyták az érzéseiket, az összes ilyen statisztika visszaállt. Minden visszament oda, ahol volt. És a kutatók azt mondták, hogy ez véletlen. Hogy lehet, hogy ünnep van, vagy telihold van, vagy lehet, hogy több ember van az utcákon, mint ma, mint tegnap volt. Tehát a kísérletet újra, és újra, és újra, és újra megcsináltak, és minden esetben ugyanezek voltak az eredmények. Valójában meg tudták határozni, hány ember kell ahhoz, hogy érezze a békét, ahhoz, hogy a béke megtörténjen azon a területen. És a következőre jöttek rá. Nagyon kicsi a szám. Azt mondták, hogy ha lakosságod 1%-ának a négyzetgyökét rá tudod venni arra, hogy érezze a békét, akkor meg fog történni a béke. Hadd mutassam meg a matekot, ezek nagyon kicsi számok. 1%-nak a négyzetgyöke a népességben. Oké, tegyük fel, van egy egymilliós város, akkor következőképpen működik akkor a formula. Fogod a teljes embermennyiséget, azt megszorzod 1%-kal, tehát 1 millió szorozva 0,01-jel, megadja neked azt a számot, hogy 10 000, na most fogod a 10 000-nek a négyzetgyökét, 100 ember. Egy egymilliós városban, ha van 100 ember, aki ismeri a béke nyelvét, akkor elkezdhetik ezt a béke kísérletet. Mit jelent ez a bolygónk számára? Nézzük meg a bolygónkat. A Földnek kicsivel nagyobb a népességben, mint 6 milliárd, közelebb van a 6,5 milliárdhoz. Ha ezt ugyanígy megcsináljuk, 1%-a a 6 milliárd embernek az 60 millió ember. Ha fogod a négyzetgyökét a 60 millió embernek, akkor az a szám az kicsivel kevesebb, mint 8000. 7746 ember. Van 1000 ember ebben a teremben. 7 ilyen terem meg tudja változtatni a világot. És ez csak a kezdet. Mi történik akkor, ha nagyon-nagyon sok ember összejön az interneten, a világhálón, összerendezik, és megteremtik ezt a békét. Ez megtörtént. Ezt már megcsináltuk. A Princeton Egyetem megszervezett egy tanulmányt, és miközben az emberek békét éreznek, semmi más nem történik, csak béke. A probléma az, hogy az emberek abba hagyják a béke érzését, és elsétálnak a kísérlettől, és minden megváltozik. Tehát ez egy nagyon gyors nap volt. Még van egy kevés, amit szeretnék veletek megosztani, és ebben a teremben is éljünk át valamit. Ma reggel beszéltünk a Heart Math intézményéről, az ő felfedezésükről, hogy minden emberi szívnek a szív körül van egy energia mező. 2-3 méter átmérőjű,
És ez az energiamező mérhető most oly módokon, ami nagyon hasznos a számunkra. Tehát ez az energiamező, ha te 2-3 méteren belül vagy egy másik személyhez képest, akkor az ő szív mezejében osztozol. Tehát ebben a mezőben körülbelül 1000 ember van, ebben a teremben, 1000 szívmező, amit mindnyájan osztozunk. Mindnyájan osztozunk ebben a mezőben. Érthető? Oké. Tehát a HeartMath intézménye tervezett egy berendezést, ami segít nekünk megmérni ezt a mezőt ebben a teremben. Ha ki tudjuk mutatni egy személy szív mezejét, mivel mi mindnyájan összeköttetésben vagyunk, ezért mindenkinek a szívmezejét érzékeli. Tehát szeretnék bemutatni egy kis kísérletet ma délután, és a célja ennek a kísérletnek az, hogy segítsen nekünk megismerni, milyen fajta érzés a szívünkben az, ami létrehozza hatást a világunkban. És a délután hátránylévő részében ezt szeretném megcsinálni. Úgyhogy hadd magyarázzam el egy picit, hogy hogyan működik ez. Itt van a számítógépen egy berendezés, hogyha meg tudlak mérni téged, vagy magamat, akkor mérem az egész termet, mert az összes mező össze van kötve. Oké? Érthető? Tehát ha meg tudjuk mérni, vagy azt, amit úgy hívunk, hogy HRV, szívritmus változó, ha tudjuk mérni a szívritmus változót, vagy a pulzus tranzit időt, vagy a légzést, ha bármelyiket is le tudjuk mérni, akkor meg tudjuk mondani, hogy milyen fajta jelet küld a szívünk az agyunkba. Minden nap, minden pillanatában a szíved beszélget a te agyaddal. Minden nap, minden pillanatában a szíved jeleket küld az agyadnak, hogy elmondja neki, hogy milyen energiát küldjön az testednek. Tehát ha te stresszt tapasztalsz, akkor az egy jel, amit a te szíved az agyadnak küld, és az agyad stressz vegyületeket küld a testednek, ami nem jó. De a szíved együttérzést, örömet, szeretetet, hálát, nagyra becsülést tapasztal meg, akkor más jelet küld az agyadnak, hogy mondja az agyadnak, hogy adjon életet a testedbe. Tehát a pozitív beszélgetés az életet megerősítő, és a negatív beszélgetés az pedig élettagadó. A nap minden pillanatában van egy jel a szívedtől az agyadig. Tehát ha mérni tudjuk a pulzus tranzit időt, a szívritmus változót, vagy a légzést, akkor megmondhatjuk, hogy milyen fajta jel megy a szívünkből az agyunkba, az egész teremre vonatkozólag. Ezt meg tudjuk csinálni. Tehát én ezt szeretném megcsinálni. Oké? Szeretnétek ezt is kipróbálni, ezt a kísérletet, és látni, hogy mi van? Hogy milyen fajta érzelem van ebben a teremben most? Szeretnétek ezt kipróbálni? Oké, a következőképpen működik. Itt van a mi szívmezőnk, pontosan itt, és a következőt fogom tenni. Egy olyan szoftvert indítok el, ami lehetővé teszi számunkra, hogy megmérjük ezt a mezőt ebben a teremben. Minden napunk, minden pillanatában az idegrendszerünk a szívvel összeköttetésben
használ egy úgynevezett szimpatikus idegrendszer, oké? És paraszimpatikus idegrendszer. Szimpatikus és paraszimpatikus. Megállás és elindulás. Minden pillanatban, ha itt állok, mint most, és pistantok egyet, így, akkor a szívemnek fel kellett gyorsítania, és le kellett lassítania ahhoz, hogy pistanthassak. Amikor beszélek, a szívem felgyorsul, és lelassul, hogy beszélhessek. Amikor a karomat megmozdítom, akkor a szívem felgyorsul, és lelassul, hogy a karomat mozdíthassam. Ez a szimpatikus és a paraszimpatikus idegrendszernek köszönhetően történik meg. Ezt meg tudjuk mérni itt a képernyőn. Tehát a következőt szeretném csinálni, hogy az egész teremre vonatkozólag ezt szeretném megmérni, tehát ahhoz, hogy ezt a kísérletet megcsináljuk, arra kérlek, még nem, de amikor majd kérlek, akkor mindnyájan fizikálisan lépjünk egymással kapcsolatban, fogjuk meg egymás kezét az egész teremben, hogy mindenki valaki mással kezet fog, tehát hogy legyen egy áramkörünk ebben a teremben, keresztül a folyosókon is. Tehát ti mindnyájan összeköttetésben vagytok velem, én pedig összeköttetésben vagyok ezzel a géppel, tehát mindnyájan egy jelzést adunk együtt, úgyhogy elkezdjük. Oké. Egy picit kapcsoljuk le a világítást. Látjátok a lila színt? Mi ez olaszul? Viola. Látjátok a violát? És Simone? És hogyan mondod a sárgát? Jello. Itt van a jello. Simone, szimpatikus idegrendszer. Viola, paraszimpatikus idegrendszer. Jello, egyensúly. Ez az egyensúly közötte. Tehát az ideális jelzés, amit elvárunk, az egy jelzés pont a sárga közepén 0,01, az az optimális jelzés. És az lesz, hogy ez egy élő jelzése, valós idejű jelzése a csoport közönségünknek. Nem egyének vagyunk, hanem egy közösség. Mi egy közösség vagyunk, ami egy szívmezőben osztozik, és mérjük a beszélgetést a szívünk és az agyunk között ebben a teremben. Amikor elkezdem a kísérletet, látni fogjátok, hogy hogyan változik, ahogy keresztül visszük a kísérletet. Tehát így. Elkezdem, és csak egy pillanat, hogy kalibráljon, tehát itt kalibrál. Oké. És amikor elkezdjük, akkor figyeld az alsó grafikont, ez egy oszlop diagram lesz, látni fogjátok az oszlop diagramot. Itt. Oké, ez egy valós idejű kijelzés ebben a teremben. Itt állunk most. Ez nem helyes, nem helytelen, nem jó, nem rossz. De ez egy nagyon jó jelzés, mert az optimális jelzés az 0,01 a sárgában, és mi ott vagyunk. És ti még semmi különlegeset nem is tettetek, úgyhogy most tanulunk egy technikát, mindjárt. Tanulunk egy technikát egy pillanat múlva. Na most, arra kérlek benneteket, hogy fókuszáljátok a figyelmetekkel a mellkasotok közepére, a szívetekre, nem az elmétekre. Na most a következőképpen kell figyelmet váltani. A kezeddel érj hozzá középen a szívedhez, a testeden. És amikor ezt teszed, akkor a figyelmedet az elmédről a szívedre viszed. Csak egy pillanatra érints meg. És akkor a figyelmedet a szívedre irányítod. Oké.
Okay, and now you can hold hands again. Na most fogjatok ismét kezet. Go ahead and hold hands. Gyerünk, fogjatok kezet. And from that place És that you touched, arról a helyről, amit megérintettél, kezd el érezni a szívedben azokat az érzéseket, amit úgy hívnál, hogy hála, nagyrabecsülés. Hála és nagyrabecsülés. Érezz hálát és nagyrabecsülést a szívedben. És kezdj lélegezni a szív központodból a hálát és a nagyrabecsülést. Nem az elmédben, a szívedben. Nézzétek meg a képernyőt. Minden jelzésünk a sárgára összpontosul, mert nagyon kiegyensúlyozottakká válunk most. Ezek nagyon jó jelzések, nagyon kiegyensúlyozottá válunk. Lélegezz a szív központodba a hálát és a nagyrabecsülést. Oké. Engedjétek el a kezeteket, és érezzétek ezt az érzést. Engedjétek el a kezeteket, és érezzétek azt az érzést. És nézzétek, mi történik. A mező összeköt minket, anélkül, hogy egymáshoz érnénk. Nem kell, hogy kezet fogjunk, mert a mező összekötötte a szíveinket. És már megtörtént. Fizikálisan nem kell érintkezni egy másik személlyel, a mező most összekötött minket. Gyönyörű jelzés. Ez arról árulkodik, hogy a te szíved ebben a teremben, ez a terem, ez egy nagyon kiegyensúlyozott szívterem. Ezekkel csodákat tudunk tenni. Lehet, hogy most történnek. Ez az az állapot, amikor csodák történnek, amikor a gyógyulások történnek. Néha fizikai, néha érzelmi. Ez az az állapot, amikor ezek a dolgok megtörténnek. Ez az az érzés, amit a tibeti szerzetesek és nővérek tanítanak a monostorokban. Ez az az érzés a szívünkben. Ez nem a elme folyamata. Az elme lehet, hogy a nagyrabecsülés és a hála élményére gondol, de a szív, a te szíved érzi ezt az élményt. Oké, kinyithatjátok a szemeteket. Ez az, amit a szerzetesek és a nővérek tanítanak a monostorokban. Emlékszel az apátra, mit mondott nekünk? Azt mondta, hogy az érzés az ima. Emlékszettek erre korábban? Az érzés az ima. A szerzetesek és a nővérek 12, 14, 16 órát naponta azzal töltenek a monostorban, hogy létrehozzák azokat az élményeket, amik megadják nekik az érzést. És az érzés az ima. Ahhoz vagyunk szokva, hogy az életünket az elményben éljük, és hagyjuk figyelem kívül az érzéseinket. Mikor az igazság meg az, hogy a legnagyobb élményeink, a legnagyobb hatalmunk a szívünk érzéseiből származik. Tehát azt akartam, hogy legyen egy kis élményetek ma délután, hogy megismerjétek, milyen az az érzés a szívedben, ami létrehozza ezeket a hatásokat. És ezt tettük meg, úgyhogy nagyon szépen köszönöm ezt a kis kísérletet. Versengés nélkül, ez csak egy módszer volt, nincsen jó eredmény, vagy rossz eredmény, helyes vagy helytelen jelzés, ez csak egy módja volt annak, hogy megtudjuk az érzést a szívünkben. Ma reggel két fals feltételezéssel indítottunk, amit a tudomány elhitett velünk. A tudomány azt hiteti el velünk, hogy a tér üres, hogy nincs semmi, te közted és én köztem, és most már tudjuk, hogy ez nem így van. Azt hitetik el velünk, hogy a gondolat, érzés, érzelem, hit, ennek semmi hatása nincs a világunkra, a testünkre, és azt is tudjuk már, hogy ezek nem igazak, ezek hamis feltételezések. És hogy ezt megértjük, ez mindent megváltoztat. Mindent megváltoztat azzal kapcsolatban, hogy mit hiszünk, hogy kik vagyunk. Ma reggel megkérdeztem tőled, hogy ki vagy. Egy passzív megfigyelő, vagy egy erőteljes teremtő. És most már megvan az információt, hogy saját magadnak ezt megválaszold. Tudod, hogy te egy erőteljes lény vagy, egy erőteljes teremtő, ha úgy döntesz, hogy használod a hatalmadat. Ha úgy döntesz, hogy használod a hatalmadat.
és ez egy olyan hatalom, ami a szívedben rejlik. Az emberi érzelem hatalma. Neville azt mondta nekünk, azt mondta, hogy nekünk olyan korlátlan hatalmunk van, ami ellen semmilyen földi erő, semmilyen jelentőséggel nem bír. Másféleképpen fogalmazva, nekünk egy olyan korlátlan hatalmunk van, amivel ezen a földön semmi nem ér fel. Ennek a hatalomnak a jelenlétében az emberek hosszabb ideig élnek. A tudósok azt mondják nekünk ma, hogy mi legalább ezen a földön kéne, hogy éljünk 120, 130, 140 évig, hogy ilyen hosszan éljünk, és egészségesek, és legyen vitalitásunk. Az ősi eszénusok azt mondják, hogy ezekben a testekben kéne éljünk legalább 900 évig. Azt mondják, hogy azonban az első 100 év a legnehezebb. Hadd mondjam el nektek, hogy miért. Azt mondják, hogy az első 100 év a legnehezebb, és az oka ennek az, gondolkodtatok már azon, hogy miért vagyunk annyira erőteljes lények. A testünk minden sejtje tud reprodukálódni. Szívünk sejtjei újra tudják építeni magukat. Agyunk sejtjei újra tudják építeni magukat. Te újra építed magadat minden nap, minden pillanatában. Miért van az, hogy egy ilyen erőteljes lény hirtelen meghal 70-100 év után? Gondolkodtatok már ezen, hogy miért? Miért vagyunk egy 70-től 100 éves életkorra korlátozva? Miért van ez? Az ősi eszénusok azt mondják, az első 100 év a legnehezebb, mert nekünk ilyen hosszú időbe, 100 évbe kerül, hogy megtanuljuk azt, hogy annak a sebét meggyógyítsuk, hogy ebben a világban élünk. Hogy körülbelül 100 évbe telik megtanulni, meggyógyítani azt a fájdalmat, hogy elvesztettünk dolgokat, és embereket, és helyeket, amiket a legjobban szerettünk. Hogy körülbelül 70-től 100 év az, ameddig a te tested és az én testem képes elviselni magát a rendezetlen fájdalom jelenlétében. Annak a rendezetlen fájdalma, hogy elvesztettük azokat az embereket, akiket szerettünk és kedvesek voltak számunkra. És én láttam, hogy milyen gyorsan változik a világ. Azt mondják, hogy annak a titka, hogy 70-100 éven túl éljünk, az az, hogy találjunk meg egy módot arra, hogy megoldjuk, rendezzük, meggyógyítsuk azoknak a dolgoknak a fájdalmát, amit elvesztünk ebben az életben. És lehet, hogy 70-100 évben is telik, mire ezt meg tudjuk oldani. És úgy gondolom, hogy most mi ezt tesszük. Ha tudjuk egymást szeretni, ha tudjuk ezt a világot szeretni, eléggé, hogy lehetővé tegyük egymásnak ezt megtapasztalni. És tudjuk, hogy nekünk megvan bennünk ez a hatalom. Ha szeretni tudunk, és lehetővé tudunk tenni, ha tudunk szeretni, ítélkezés, ego és hozzáfűzés nélkül, ha abszolút nyitottan és teljesen tudunk szeretni, akkor semmi oka, hogy a testünk abba hagyja a működését 70 vagy 100 év után. És most a tudósok pontosan ugyanezt mondják. Ahhoz, hogy az isteni mező ezen hosszú életerejét felszabadítsuk az életünkben, először meg kell értenünk azt, hogy hogy működik, és ebéd előtt szakítottunk erre időt, hogy megértsük, és most már megérted, hogy ez az energia mező mindenhol ott van, mindig. Ez az energia mező a kezdetektől
fogva, az ősrobbanás óta velünk van, hogy nincsen üres tér, hogy minden hely a világ egyetemben az élő energiától pulzál. Most tudjátok, és láttátok a kísérleteket, amik bizonyították, hogy az emberi test DNS-e az kommunikál ezzel a mezővel. A DNS beszél a mezőhöz. És láttátok a kísérletekben, amik bizonyították, hogy az érzések és a hit a szívedben hozza létre a hullámokat, az álló hullámokat, amik beszélnek a mezőhöz. Most már tudjátok ezeket a dolgokat. Nem kell, hogy gyanítsátok ezeket, láttátok a kísérleteket. Tehát most már tudjuk, hogy hogyan beszéljük azt a nyelvet, amit a mező felismer. Ez a hatalma az emberi érzelemnek, az emberi érzésnek. Éreztitek ti is ezt ma reggel, mikor láttátok a két kislányt? Lenyűgöző kép. Szeretem ezt a képet, mert arról árulkodik számunkra, hogy mi kik is vagyunk valójában. Ők túl fiatalok ahhoz, hogy ezt a szüleiktől tanulták volna meg. Ezt a lényünkben hordozzuk. Mi olyan lények vagyunk, akik szeretünk, akik törődnek, akik gondoskodnak. Arra születtünk, hogy ebben a világban szeressünk. Ezt mutatja, ez pontosan. Csak néhány órásak, és már tudják ezt. Ezért szeretem én ezt a képet. Ez az az érzés, ami emlékeztet téged a szíved hatalmára. Emlékeztet, ahogy Neville mondta, hogy van egy hatalom benned, amitől semmi sem erősebb ebben a világban. Van benned egy hatalom, ami lehetővé teszi számodra, hogy a fizika és a biológia törvényeit átjárd, ahogy ma ismerjük őket. Mert a kísérletek arról árulkodtak, hogy annak az érzelemnek a hatalmában, és annak az érzésnek a hatalmában, amit akkor érzel, amikor ezt látod, te már nem vagy korlátolva a biológia és a fizika törvényei által, ahogy ismerjük őket manapság. És ez egy nagyon erőteljes állapot. Rumi azt mondta, hogy micsoda furcsa lények vagyunk mi. A pokolban ülünk, a sötétség mélyén, és félünk a saját halhatatlanságunktól. Lehet, hogy a saját hatalmunktól félünk. Lehet, hogy mi a saját hatalmunktól félünk, mert ha tényleg megértenénk, hogy minden egyes emberi szívben ott van a hatalom a teremtéshez ebben a világegyetemben, olyan módokon, amiket csak képzelni tudunk. Milyen lehetne a világunk? Én úgy gondolom, hogy ki fog derülni. Úgy gondolom, hogy pontosan erre fogunk rájönni, mert a hatalom, hogy ezt megtegyük, mindnyájatokban ott van. A hatalom, hogy teremts, hogy gyógyíts, hogy szeress, hogy világban békét, és a családban békét teremts, hogy a szeretetet és a gondoskodás meglegyen, amit választasz, az már ott van, annak a hatalma ott van már a szívedben. A titok az az, hogy érezd az érzést, mintha már az megtörtént volna, hogy az isteni mátrix megadhassa neked azt, amit az érzésed éppen beazonosított. Az érzés. A titok az az, hogy neked teljesen azokká a dolgokká kell válnod az életedben, amiket a világodban meg akarsz tapasztalni. Először érezned kell, hogy a mező visszatükrözhesse. Érthető ez? Értitek? Van ennek így értelme? Látod, hogy az emberi érzelem hatalmával te már miért nem vagy többé áldozata azoknak a dolgoknak, amik ebben a világban történnek? Látod, hogy miért nem vagy már többé te áldozata ennek a világnak? Van egy otthonunk. Ez az otthonunk. Köszönöm. Köszönöm.